fővárosi állat és növénykertben látható 850 állatfaj közül valószínűleg a morgazella nevezhető a legritkábbnak. Ez a nagyon kecses gazella eredetileg Észak-Nyugat-Afrikában őshonos, de nem csak arról van szó, hogy megritkult a vadonban, hanem a szabad természetben élő morgazellák száma nulla. Tehát utoljára az 1960-as, 70-es években láttak belőle vadon élő példányokat. És az, hogy a morgazella egyáltalán még létezik, az annak köszönhető, hogy az állatkertek azon dolgoznak, hogy megmentsék a kipusztulástól. A budapesti állatkertben 2008 óta foglalkozunk morgazellákkal. Most éppen 6 állatunk van, és közülük a legidősebb, aki még 2008-ban, amikor kezdtük a dolgot, érkezett, egy Evita nevű nőstény, nem csak a mi morgazelláink közül a legidősebb, hanem a világon élő összes morgazella közül. Hát egy állatfajnál persze általában csak azoknak az állatoknak tudjuk a pontos születési dátumát, akik mondjuk állatkertben élnek, mert ott a vadonban, ha csak nincs ott valami komoly helyi terepi megfigyelési program, a vadonban élő állatoknak legfeljebb becsülni lehet az életkorát. Na most a morgazellánál viszont nincsenek vadonban élő állatok, csak állatkertiek, és ezért mindenkiről tudjuk, hogy mikor született, úgyhogy azt is meg tudjuk mondani, hogy a mi Evitánk a legidősebb morgazella, aki most él az egész világon. Ez években kifejezve kicsit több mint 18 évet jelent. Azt érdemes tudni, hogy amíg morgazellák éltek a vadonban, addig azért az, hogy 10-12 éves kort megérjék, az nagy ritkaságnak számított. Állatkertben tovább élnek az állatok, mint a szabad természetben, mert kevésbé küzdelmes az életük. Sok állatnál is persze az öregedési jelei azért észrevehetőek. A mi Evitánk is egy kicsit a többinél már azért soványabb látszik a testalkatán, hogy ő viszonylag idősebb állat, bár a mozgása még maránylag jó. Egy kicsit már ugye mind a két szemével lát, de ha megnézik a két szemét, azért látszik, hogy az egyik már úgy nem tűnik annyira jónak. De hát ez mind a matuzsálemi korral függ össze. Evita nem csak, hogy a most élő összes morgazella közül a legidősebb, hanem már az abszolút rekordhoz is közelít, mert hogy azt is meg tudjuk mondani, hogy a valaha élt összes morgazella közül, akiről pontos adatok vannak, melyik volt a legidősebb, és hát kicsit több mint 19 évig élt, úgyhogy ettől már a mi Evitánk sincsen nagyon messze. Evita maga 18 évével tehát igazi rekordernek számít a gazellák körében, azonban meg sem közelíti a fővárosi állatkert korelnökét, Samut a krokodilt, aki már 70 éves is elmúlt. S ha már életkorról van szó, természetesen nem mehetünk el szó nélkül az állatkert legfiatalabb lakói mellett sem. A címet jelenleg 3 fekete hattyú bébi birtokolja. A csöpségek 2 hónappal ezelőtt bújtak ki a tojásból. Most még szürke pelyhes fiókák, akik mindenhová követik szüleiket, de hamarosan ők is felöltik a faj jellegzetes fekete tollazatát, és nagyjából fél éves korukra válnak röpképesekké. S hogy vajon meddig lesznek ők a legfiatalabbak? Az még a jövő zenéje, hiszen a fővárosi állatkertben szerencsére nagyon gyakran köszönhetünk új jövevényeket.